Akár nyerhet is az ellenzék április 8-án a Publikus felmérése szerint, hiszen szerintük nagyjából 1 millió bizonytalan szavazót tervezi, hogy elmegy voksolni. Ők pedig a felmérés alapján kormányváltást szeretnének. Közben folyamatosan veszi nyilvántartásba a jelölteket a Nemzeti Választási Iroda. Erre hétfőig van lehetőség az egyéni jelöltek esetében. 70% esetén a padhelyzet az szinte biztosra tehető, és nem zárhatok egy ellenzéki győzelem sem. A Publikus friss felmérése alapján ugyanis körülbelül 1 millióan vannak az úgynevezett aktív bizonytalanok, akik elmennének szavazni, de még nem tudják kire. Ez az 1 millió ember pedig akár 12%-pontot is jelenthet az ellenzéknek a szavazáson, a felmérés szerint ugyanis kormányváltást szeretnének. Az összes bizonytalan szavazónak a 3/4 elégedetlen a Fidesz kormányzással. Így magas részvétel esetén április 8-án akár többségbe is kerülhet az ellenzék a szakértők szerint. Pulai András úgy véli, a Fidesz tábora körülbelül 2,2 milliós, ami ugyan csökkeni nem csökken, de nem is nő. Hódmezővásárhely megmutatta azt, amit eddig is tudtunk a kutatások alapján, hogy a Fidesz az a legjobban szervezett kisebbség. Az egyéni jelöltek esetében a biztos pártszavazók is rugalmasabbnak tűnnek. Soha nem értünk még ekkora rugalmasságot az ellenzéki tábor szavazói között. Talán mondhatjuk azt is, hogy a párt lojalitás valamilyen módon valamilyen szinten feloldódik a kormányváltás iránti vágy oltárán. Hogy az adott kerületekben ki a legesélyesebb ellenzéki jelölt, arra a Median és a Závetsz Research segítségével kutatást indított a Közös Ország Mozgalom. Most szombat délutánig egyébként 916 egyéni jelöltet vettek nyilvántartásba. A mai nap is igényeltek, ajánlói vettek be jelöltek, és nagy intenzitásra dolgoznak a helyi munkatársak. Most már ez azt jelenti, hogy 1 millió 14 000 ajánlás került rögzítésre, és még nem tartunk, csak körülbelül a harmadánál. Hibek eddig úgy fordultak elő, hogy halott személyek nevével adtak le ajánlást, vagy az ajánlók nem megfelelő választókerületben laknak. Az ajánló íveket az egyéni választókerületekben hétfőig, a listákat pedig kedd délután 4-ig kell leadni.